De megy. Ja, csak közben, hogy beszélhetünk még közben, csak váltsunk itt a izére. Akit ez úgy érdekel, az elvileg itt most lesz még drop is. Ja, de közben attól még beszélhetünk Chrisről. D4 bad. Basszeg, úgy vannak. Elvileg, nem, Chris nincs itt. És mondanám, amúgy egyébként erről lehetne csinálni videót, hogy Chris hova tűnt. Biztos sok embert érdekelne. De hát most... Tehát, csinálhatnék erről videót, vagy igazából más is, de... Most egy kicsit szín hangzik, de hogy annyira nem érdekel, hogy erről most csináljak egy videót. Szia Tonyik, vagy így, de nem tudom. Érdekes ez az UFO-s téma is, meg minden, de most az, hogy Chris csinált erről egy videót, hát azzal hány ember csinált már erről egy videót? Most oké, fel akarta így nyitni mindenkinek a szemét. Nem tudom. Nagyon sok ilyen videó van, ahol ezeket elmondják, akkor mondja, belinkelette volna azokat is. Eltűnik én is. Hát nem kell tudni semmit. Mármint, hogy ez igazából nem egy új game lesz. Aki ismeri a Path of Exile-t, a Path of Exile-t kell ismerni. A Path of Exile az pedig egy ARPG. Amit annak, aki nem ismeri, annak a Diablót lehetne hozni párhuzamba, hogyha azt ismeri. Annyit kell tudni a Path of Exile-ről, vagy Poe-ról, hogy hát jobb, mint a Diablo. És gyakorlatilag ennek a Path of Exile-nak lesz most egy úgymond egérrel, igen. Egy nagy bejelentése, ezt a Poe 2-t ezt úgy kell elképzelni, mint nem egy új játékot, hanem inkább egy akkora frissítést, mint egy új játék. És ezért inkább Poe 2-nek nevezték el. Na, Kripparian. And welcome to ExileCon! Thank you all so much for joining us here in New Zealand. It's quite a journey. Thank you guys for joining us online. It's going to be a fantastic show. So you guys want to learn about what's coming up in Path of Exile? Oh, you do? Yeah, me too. Yeah. Well, before we get to the people that are best to deliver that information, before we get into Path of Exile's wonderful future, let's take a moment to go over all the wonderful things we have already experienced in Path of Exile. Let's take a moment to check out Path of Exile from the past. 2010. Mondjuk az Zoli, az OV2 az ide nem illik sajnos. De igen, értem, amit mondasz. Hát, hogyha egy akkora frissítés, akkor... Hogyha akkora frissítés, akkor szerintem okés, hogy így hívják, bár... Az OV2-nél gyakorlatilag semmilyen frissítés nem történt. Itt meg gyakorlatilag akkora frissítés történik, ami RPG zsanrában meghatározó lesz. Tehát ez nagyobb frissítés lesz, mint a C2. Hát amúgy egyébként óriási különbségek látszanak a 7 év alatt, persze.
Az OV2-ben semmi nem történt. Az OV2-ben megváltoztatták a UI-t, ami úgy lett van az OV2-ben, azt cancelölték. Igen, és véletlen. It's branching, Exile! Still sane, Exile. To the grove, Exile. A harvest awaits. Szia Kiron. This one should be rather legitimate. Hát befejeztük Krisznek az UFO-s videóját. Most pedig évfél óta megy a poe bejelentős Exile-kon. Your path to greatness has taken Szóval erről még semmiről. toward a cliff. Detonations incoming! There's no time. I've become too weak to sustain the blood crucible. Ezt mondom, Zoli, nyilván valószínűleg marketing szempontból, mivel egy akkora frissítés, jobb egy kettes rakni mögé. Nem tudom. De teljesen jogos, amit mondasz. You cannot escape Baydad's gaze. Na, ez volt az utolsó liga. Poe 2. Akte thriller. Hát ez se nem Epic Games, se nem Epic Games, se nem Steam-es játék. De mind a kettő fönn van talán. Hello, Chris! Hi, I'm Chris Wilson from Grinding Gear Games. Egyiket se kell megvenni, mert mind a kettő ingyenes lesz. Mármint ugye a Poe is ingyenes most is. Welcome to Kicsit fura volt a vágás, ExileCon azt tény. 2023. It feels like just yesterday that I was here on stage at ExileCon 2019 Kicsit izgul, nem? announcing Path of Exile 2. Since then, we have worked tirelessly on the content we're going to show you this weekend. To everyone here in person, thank you so much for coming out to join us. It honestly feels so good to know that people love Path of Exile so much that they fly across the world to come and celebrate it with us in person here. I really hope you have a great trip and make the most of your time in New Zealand. Our last ExileCon was a magical experience, and we've tried to go above and beyond in every way this time. If you're tuning in online to watch the live stream, thanks for joining us also. I wish you could be with us here, but to ensure you have the full ExileCon Nézd, még azt is experience, megköszönöm, hogy online we have made nézzük, sure bazd to meg. include every talk and session as part of the 2-day live stream this weekend. Twitch drops are enabled for the live stream, but if you're here in the audience, you'll automatically get them when you redeem the microtransaction code in your swag bag, so no need to stream it from your phones while you're watching. You'll also receive the attendee-only ExileCon 2023 hideout. We have so much to share with you this weekend, and let's just get right into Path of Exile 2. I'd like to introduce Jonathan Rogers and Mark Roberts, game directors of Path of Exile 2. De egyébként valószínűleg azt azért hozzáteszem, hogy aki annyira nem vágja a poét, vagy a Path of Exile-t, mondjuk így, nem tudom, hogy mondjuk, hogy mindenkinek értetlen, annak egyébként itt sok rész az valószínűleg unalmas lesz, mert olyan dolgok lesznek, amik azoknak izgalmasak, akik valamennyire vágják azért és érdekli őket. Csak mondom. It's been almost 4 years since then, and so it's about time we showed you what we've been working on. Oh, hang on.
Okay. Sorry, I forgot. Okay. When we announced Path of Exile 2 at ExileCon 2019, we told you guys that we were releasing it as an expansion to PoE 1 and that both campaigns would be playable in the same game client with a shared endgame. But PoE 2's scope has continued to grow and grow, and it's far more than just an expansion with a new campaign. It has entirely new monsters, skills, mechanics, classes, everything you'd expect from the next generation of action RPGs. Not to mention revamps of most of the PoE 1 League content. This thing is just freaking huge. Hát amikor elkezdték, akkor elvileg tényleg 3-an csinálták egy garázsba. A PoE, ez volt. Évekig elvileg. So we made a decision. Path of Exile 1 and 2 will be separate with their own mechanics, balance, endgames, and leagues. But it's still a shared platform. Your microtransactions are available across both games. Everything you have ever purchased or will ever purchase in the future will be usable in both games, unless it's hyper-specific to the content of one of them. You can't transform into a bear in PoE 1, so a reskin of your bear form isn't going to work. But you absolutely can equip the awesome most akartad végezni a PoE-t, akkor a PoE 2-t is. So with that in mind, we'd love to show you a live demo of some of the stuff we've been working on. Mondjuk ez nagyon fura, ha így. Mark here is going to manage the PC. Hopefully it doesn't die. It is a live gameplay demo after all. Jó, mindezt most kicsit engedjük el, de hogyha így lesz, hogy külön lesz, és mindenkinek külön ligája lesz, akkor mármint azért ez fura, mert hogy hát igen, amit Mike kérdez, pont ezért, mert hogy hát alapvetően nem tűnik el, de hogy bennem, hogy eltűnik, pont ezért. De mivel nem ugyanaz a kettő, mármint várj, nézzük kicsit. Everywhere I went, the same divine devastation. It must end. I will end it. And no exile will stop me! Druid. Hát én nem tudom megmondani, de én azt mondtam volna, hogy Ascendancy. De költöttem. Nem muszájból. Én azért költöttem a PoE-ra, mert élveztem annyira, hogy úgy éreztem, hogy költök rá. No way! No matter the cost. Szóval gyorsan, amíg itt örjöngés van visszatérve, hogyha tényleg külön lesz, mint a kampány az külön lesz, de hogyha külön ligái lesznek, akkor az amúgy simán benne, hogy szar lesz, mert akkor el kell dönteni, hogy most akkor melyiket akarod játszani. Welcome to Path of Exile 2. We'd like to start off by showing you some of the gameplay of Hát aki például most a Diablót kipróbálta, vagy tetszett a Diablo bármennyire is, annak biztos, hogy ez óriási lesz. A ligát azt úgy kell elkezdeni, mint a Diablóba egy szezon. And we'll be exploring it using one of the 6 new character classes called the Monk. In PoE 1, we had one character class for each of the combinations of strength, dexterity, and intelligence.
When looking at the design of PoE 2 though, we realized that many of the new skills that we were trying to design just didn't really fit thematically with the existing classes that we have. Being a spellcaster with a bear form makes sense for strength int, but it just doesn't really sound like something a Templar would do. És ez ugye, ez még amit itt most látunk, ez nem is végleges, tehát ez még nem kész. Gyerekek, akkor ezek tényleg új klasszok lesznek, bazzánk. Vagy mi? Strength int has the Templar or the Druid. On dexterity you have the Ranger or the more spear-focused Huntress. And on dex int you have the Shadow, No way! which Mark is playing here. Mikor jön? Ezt még nem tudni. Itt jelent, hát valószínűleg itt jelentik be, hogy mikor lehet erre számítani. Ma vagy holnap. The quest rewards you are offered on the two variants are tailored to the class. But of course, this is PoE. You can still mix and match anything to your heart's content. Hát gyerekek, hát ez... Hát azért mondjuk azt, hogy a Diablo, mert aki nem vágja a poét, annak mondani kell valamit, hogy és mit mondasz neki. Nem, arról is lesz szó, mert amúgy most augusztusban jön új liga. De ez elképesztően extrém. De nem, miért lőnék le Odiapo egyet? Hát, hogyha alapvetően az lesz, hogy főleg ugye a ködös liga lesz, ugye alapvetően a PoE 1-es Ascendancy-k a PoE 2-ben nem lesznek elérhetőek. Szóval, ha úgy lesz, ahogy mondjuk, és ködös ligák lesznek, csak a kampány más, meg az Ascendancy-k, és ködös az endgame, akkor megéri játszani a PoE 1-et is, mert hát igen. Jó, nem tudom. Mark has a skill equipped called Killing Palm. Whenever an enemy has a blue indicator over it, it means that the monster has low enough life to cull with Killing Palm. A gold az kicsit a gold weird inkább, nem? A gold az nagyon weird. Skill for the monk, since many of his skills interact with power charges. One of the great things about the skill is that it has a built-in dash forward, which makes a PoE 2-nek annyira nem lehet tudni a sztoriát, de a PoE-nek a története amúgy nagyon menő szerintem. If you're accidentally targeting slightly off the monster, the Nem skill jött ki, nem automatically jött lock ki. onto the colorable target and it will even do a small amount of pathfinding around obstacles. We really want to make sure that when you've got an opportunity to use the skill, nothing is going to get in your way. Once you have some power charges, you're going to need some skills to power up. A great follow-up is Falling Thunder. Falling Thunder without a power charge just creates a relatively small lightning AoE in front of you. But if you do it with power charges, it turns into a pack clearer with a large number of extra projectiles. One thing to notice here is that, like almost every melee skill in PoE 2, Falling Thunder has a little bit of extra movement built in, just in case you need it. Use the skill within range and you just do the flip in place. But use it at a larger range and your character will move forward while executing it, getting you into position without any time penalty. In PoE 2, you also get a short period to redirect your target. Notice how you can start the skill facing one way, then whip the mouse sideways to land the skill in a different direction? Az komoly mondjuk. Now, in order to get power charges, you first need to get some lower life monsters into a cullable range. You've got a few options if you want to charge right in. Whirling Assault is great. It doesn't do much damage per hit, but it covers Hát a mostani PoE-t lehet játszani kontrollerre, GG. Van is olyan, aki kontrollerre játsza. Generally speaking, you never lose control of your character in PoE 2. If you make a turn at the right time, you can get a couple of extra hits on the monsters, getting them in range of your cull. Ja, elvileg ez egy ilyen monka. Ja, hogy a mostani nem tetszik. Valószínűleg ezt is lehet játszani majd kontrollerrel. We've now entered the Vaal Mechanarium. This is the place where the Vaal built the various constructs that they relied on to power their civilization. Now this is a find! A Vaal ruin that hasn't been looted? I wonder why nobody's been in here before. One useful feature we've added is the ability to call in NPCs to where you are to give you more information or help you with quest objectives, rather than always having to go back to town. Jó, ezt a goldot, ezt nem tudjuk, hogy mi lesz, ez szerintem felesleges. This mechanism. If powered with a small soul core, it could open that door. Pontosan nem tudom, hogy ugyanaz az engine, de biztos, hogy szebb lesz meg jobb, mert volt már most konkrétan volt valami
As Alva just said, we need to find a small patch már a mostani soul core poéra is, that fits its block. ami upgrade-elte dolgokat. If you want to shave off some life without getting too close to some of the more dangerous monsters, a great option is Wind Blast. Wind Blast also doesn't do too much damage, but it keeps enemies Ezzel back. kapcsolatban, The closer they de nem are, tudom the pontosan. farther they're pushed back. So it's a great option for keeping smaller but higher damage enemies at bay. Note that the bigger the enemy is, the less they'll be pushed back. So trying to push back some giants isn't going to be as effective. Tehát amúgy a mostani poéra is There's the soul core. egy laikus mondhatja azt, hogy monoton. A mostani Diablóra szerintem rá lehet mondani, hogy monoton. De a mostani poéra már szerintem nem lehet rámondani. Annyi lehetőség van, hogy mit csinálja a játékba, hogy hogyha óránként mást akarsz csinálni, akkor nem csinálod ugyanazt. Egy napon keresztül. Kb. Egyébként van annyira jó számomra, ezt így mondom. Számomra van olyan annyira jó a játék, hogy egyébként simán csinálod akár 8 óráig is ugyanazt a játékban, mert jó. It's pretty ineffective against fast-moving monsters because most of the damage occurs right at the end of the wave. De szerintem egy olyan, aki mondjuk most kezdeni el, annak meg ez egyébként ezek a dolgok, amiket én mondok, szerintem fel se tűnne. In order to do that, you're probably going to want to freeze some monsters. The monk has a few different tools to do this. Hát most van ez a bejelentés Bendir. Ez az Exile-kon, ennek a stúdiónak egy ilyen nagy eventje, 2 napos eventje, amit most tartanak, és itt van egy óriási bejelentés a játékkal kapcsolatban. Now, remember how Glacial Cascade is that extra damaging spike at the end? If you hit a frozen enemy with that spike, it shatters the ice on the enemy and does a devastating amount of damage. This is a really great combo. Hát lehet ezt single playerként játszani. Oh yeah, and I've just been casually mentioning rolling around. Did I forget to mention that in PoE 2 we added a dodge roll to every character? Just press spacebar at any time to roll. There's no cooldown and no limitation. Kösz szépen C a raidet, ciao királyok! And it even has pathfinding in it, so you don't get stuck on anything. When you Nové! Kösz szépen C 34 millió! When you dodge roll, you're not invulnerable. If something hits you, you're going to feel it. But most things aren't going to hit you. And that's because while you're rolling, projectiles and melee strikes will always miss. Na mondjuk, tehát ha már van roll, már jobban kitalálták, mint a Blizzard, hogy ne legyen rajta CD, és nem is inkább. Szia, This makes it so you don't feel like you're getting stuck during a long animation when something's about to hit you. It really changes how skills with longer attack and cast times play, and makes dodge roll a very reliable feeling way to avoid attacks. So, that's one way to get out of the way of damage, but the monk specializes in mobility, so it makes sense that nem, most mondta, hogy nem lesz szimul. Wave of Frost is one of our new attacks with a retreat built right in. Nem hiszem, hogy olyan sok Move idő. backwards and throw out a cold attack with a significant freeze. A great thing about this is that it puts you at a good distance to follow up with a Glacial Cascade and do a whole pile of damage. De mi az, hogy mi ez a grafika? Hát ez, amit most mutatják be, az lehet egy évvel ezelőtti is, engine-en. Hát annyira nem értek hozzá, de lehet ez régebbi bőven. Bal oldalt alul vannak a flaskái, egy sos tojás, és úgy működnek itt a flaskák, vagy a potik, hogy charge-ok vannak benne, és hogyha ölsz, akkor töltődik a flaska. X mobot megölsz, akkor X charge feltöltődik a flaskán, és X charge után tudsz belőle használni. It's a great option against bosses where the wave of ice might not be enough to get that freeze off. But you still really want to use Glacial Cascade to get the damage bonus. Hát főleg, hogyha majd ez gyorsabb lesz. Tehát itt most még így viszonylag lassú és sok látszódik. De szerintem ennél szebb lesz azért ez bőven. Mondjuk én erre sem mondom azt, hogy szarul néz neki. It's a great finish of a tough boss fight, if you were able to get some power charges beforehand.
az, hogy nem akarna gyors játékmenetet, de a játék gyors lesz egy idő után, az különböző. Ha megnézed a Diablo-ba a játékmenetet, ami akkor volt, amikor mi pusoltuk a HC level 100-at, hát az is rettentő gyors volt. Ahhoz képest, amilyet a Diablósok akartak. A poéban meg, hogyha a karaktered olyan szinten van már, hogy mondod ezt? A karaktered olyan szinten tart, olyan itemek vannak rajta, meg minden, akkor elkülhetetlen, hogy nagyon gyors legyen. Nyilván ezen lehet. A YouTube-on kéne nézni. What this basically means is that in PoE 1 we were forced to add freeze immunity to many bosses because freeze just trivialized them. Because of that, freezing was something you could only really rely on while pack clearing, and not something you could use as a core part of your build for boss fighting. In PoE 2 though, all crowd control mechanics now have internal meters that allow you to build up to a freeze or stun, or whatever other CC mechanic that you're using. It's a little bit like poise from games like Elden Ring, though the meters tend to be a lot smaller than those games. When you freeze an enemy, it increases the amount of freeze you need to do to get another freeze, but the increased difficulty bleeds away slowly. More freeze will always let you freeze the boss more often, but this system means that you will not get out of control in party play or interact badly with other CC mechanics, allowing us to let these kinds of mechanics actually work against all bosses. Biztos. Hát még bétánk sincsen, ha lesz. Szóval addig még aztán nagyon sok idő van. Aztán még nem dodge-ol. Majdnem dead. No. What? Oh no! All right, let's take two. All right, so this might be a good time to mention that in PoE 2, if you die to the boss, you have to start again from the start. There's no boss cheesing. So hang on. Oh, there might be a. Are you okay? Oh, 1 second. One technical issue. Várj, mi volt? Várj, Just lemaradtam. typing some cheats to. Ez a boss? Jó, itt meg kell fél perc alatt ezt. We good? Nem tudom pontosan, hogy hol lesz ez majd a sztoriba, de hogyha úgy működik, mint a poéba, nagyjából, akkor még gyorsabban is valószínűleg, mint fél perc. Whoever balanced that, like, come on. Skillfa. Hát sok mindenkit elriaszt. Az is, meg a nagy része a poénak, de ezeket nem tudom. Én mindig mondtam, hogy nem szabad, vagy nem így kell kezelni. Hogy ott van, aztán így mindig csak az éppen aktuális részét kell nézni. Aztán, hogyha már így eleget tudsz az egészről, akkor meg már nagyon triviális lesz a nagy része. A skillfa az csak így overwhelmingnek tűnik. Hát az elején simán jó egy guide-ot követni. De egyébként nem a playerek nagy része egyébként is ezt csinálja mindenben. Egy Hearthstone-ba, Diablo-ba, WoW-ba, hogy megnézi, hogy azok, akik valamennyire értenek hozzá, mit csinálnak. Nyilván egyszerűbb. Nagyon izgulhat amúgy. Jó, hát biztos izgul a srác.
Nem crit, nem crit. Új. Amúgy nagyon izgult. Okay, do the... Yep, nice. Hát ja, akik amúgy elég sokat játszottak, azok már nagyjából tudják úgy alakítani a buildeket, hogy az éppen aktuális progressionjükhöz igazítják, vagy csak simán a saját playstyle-jukhoz igazítják, vagy egy-két dolgot úgy változtatnak, ahogy szerintük jobb. De itt, nyilván itt is igaz. Jobb oldalt alul az a manája. Viszont ami bal alul van, az a kék, az egy ilyen energy shield. Az a HP-n felül egy ilyen pajzs. Ja. Oh, hey. Szóval ja, itt nyilván azért is egyszerűbb egy bármilyen guide-ot, vagy egy olyan buildet követni, ami már polished, mert hát ott már megcsinálták a nagy részét, vagy a nehéz részét a buildnek. Oh shit! Nagyon izgalmas. Come on! No. Get it! So good, there you go! After this. No! Get it! Okay. Alright. Alright. Alright, second time's the charm. So, Blackjaw has dropped a consumable quest item here called the Flame Core. It's a permanent plus 10 to Spirit. In PoE 2, we really want to make sure that you feel rewarded for exploration. It wouldn't be much good if we made all these awesome optional bosses if we didn't have something great to find for killing them. One of the things you might find for killing a boss is permanent stat bonuses for your character. I wonder what spirit is. Don't know about that. Alright, now because this random area is different, Mark will have to find his way to the exit the hard way. This is, because I died, this is no longer rehearsed at all. Igen, amúgy ez jó új playereknek egyszer. Nem szerintem a gold a felesleges itt törődni bármin. Ja, az élőben megy persze nyilván, ez egy kicsit gáz, hogyha itt valami van olyan, ami nem számítanak, mint ez a halál. Ingyenes lesz, igen. Nem volt gond. Ja, a TS-re? Azzal teljesen kiment a fejemből, mert Chris Advice videót néztük. Connected. Channels. Hello. Go around this way. Ez a vasparti szoba? Nem, az a Blaha szobában van fölöttünk. Most gondolod, hogy Darko lenne ott, ezt neki kéne ezt csinálni. Szegény srác, nem látod, hogy izzadtam úgy bazzánk? Dehogy nem. Bazzánk fehér mobok, érted? Tehát én szerintem most töltem volna meg Mörgölt, és megyek át A2-be jobbra. Jó, hát 8 kill pont van. Legalább adtak volna neki valami, nem tudom, itemet, ami megbasz mindent. Jöhet gondolom, hogy akarták, hogy kicsit harcolgasson, azt látszódjanak a skillekért. Kell a content, mert nincs más. Igen, a 2 napos Exile. Hát meg gondolom belőtték, hogy hány perc kb. Ez, aztán az alapján csináltak.
Hát jó kiszámolt. Hát de ez amúgy nem tudom. Épp az összétek, hogy picit ilyen unalmas volt így a boss előtt. Jó, de hát gondolom hogy azt így is akarják, hogy mindent- érted, akik azt se tudják, hogy mi ez, azoknak is ilyen appealingebb legyen. Értem. Csak egy csomó mindent elmondtak, ami így lehet nem is releváns, hogyha nem jön ki mondjuk a következő fél évben. Ez igaz. Addig még annyi minden változott. Mondjuk ez az, hogy szeretnénk, hogy az exploration az rewarding legyen, az kicsit így... Én azt mondtam, hogy hát... I don't know about that. Diablo. Hát mármint jó ez, hogy nyilván rewarding legyen, de hát... Egynél többször tökre akar felfedezgetni. Octavian. Jöjjön már a cégnél dolgozni. Ez nem az. Ujjaj, Ez hackerben. az. Alright. Here we go. Alright. The Sorceress is the new intelligence-focused character in PoE 2. While the Witch focuses more on occult magic and summoning, the Sorceress is themed around pure elemental destruction. Let's have a look at how she plays. This is the largest soul core I've ever seen. With this, we could power the Hopp, mekkorát fújt. Igen. Megvan a neheze, srácok. Kinyílt az ajtó. energy in this machinarium from its ancient operation. These lines in the stonework Jó, hát a izé. Ott a legszorosabb contentet hagyták benne. You might need to find some more soul cores to spin them up, but everything looks Akkor to be ez in ott mi ez? surprisingly decent Diablon condition. itt dungeon, ahol a map széléről kell hozni a gemeket In középre. any case, it should still function. We'll have to remove that large core from the wall, of course, but that shouldn't be a problem. Az Octavianónak van a Ezek a testvére. keze. Igen, amúgy igen, látszódik az egere. Spark is great in these tight passages since it bounces around. We've added a pierce support gem to really allow it to hit an entire room full of targets. For a more single target focus skill, Amúgy így jobban néz ki a Spark, vagy nekem jobban tetszik így, nem? Na, a fekete Spider-es a legjobb. Jó, hát nyilván azért az OG. Now, if you find yourself surrounded, it might be a good idea to use Ice Nova. It hits all enemies around you and slows them down with a chill. Just be careful. Fuck, Getting up lightning close and bolt. personal isn't the ideal place for a sorceress to be. She doesn't have the defenses of a more melee-oriented character. Azért Octaviannek már a move only van bal In gombon. order to help with that, though, you could use Arctic Armor. Látszik In innen. PoE 2, Arctic Nem úgy, Armor mint is a az buff ének. that builds up Ja. as you stand still. Pistinek. You can see the ice crystals forming around the character. They drop off if you walk. When monsters hit you, they take cold damage and go into a freeze. Drop off. So it's a great defense. Just be careful. You have to be standing still for a little while to get the full effect. So trying to Sorry. stutter step using it isn't the best strategy. Akkor a sátterelést. Now, Arctic Armor is an ongoing buff, but did you notice it didn't Most reserve any mana? How does that work? Dobhatják, hogy két Well, főnől we're amúgy pretty sick of the ilyenkor. fact that in PoE 1 basically every Ja, character nem, was playing with vette no vele. mana pool. So we decided to change the way that reservation works. In PoE 2 Megint- there's a new That resource was- called Spirit. Spirit is a dedicated resource that you can use for ongoing effects like Arctic Armor, Heralds, Auras, and Minions. Hát nem tudom, nagyon érdekesnek tűnik. Várjál, miniont reservölni? Everyone starts with 100 Spirit, which is enough for most ongoing effects. But if you want more, you're going to need to get some more Spirit, which is available on mods from items and on the passive tree. But if you're willing to give up your offhand slot, the easiest way to get it is by holding a Scepter. Find out more about that in the items talk later on. Now, if you want to increase the cold damage that you're dealing, you can always use Frost Bomb. It places a bomb on the ground that reduces enemies' cold resistance while it's ticking down. Micsoda az támadó skill. It's a great opportunity to use some cold skills before it explodes. Amúgy igaz? Ez elég ez ki. CD-s Speaking of volt. cold skills, Yeah. a great skill to use on monsters with lower cold resistance is Comet. Jó, nagyon kicsi nézzen This is a alul. new skill in PoE 2, Három, and négy it's pretty szek. damn hard. Costs a lot of mana and has a really long cast time, but it's worth the wait. It does a devastating amount of Én úgy damage. érzem, hogy erről 2 órát fogunk beszélni, és bejelentik, hogy ja, majd egy év múlva jön. Hát biztos, hogy nem jön sokkal korábban, egy évnél. Azért mondtam 2 évet. Csak most azt nem értem, hogy minek vannak izék, ilyen skill bemutatók, amikor... Ez nem is értem. Mikor változik. értesz? Most ki a fasz érdekel, bazzag a Spark? Hát mi? Hát itt most bemutatják, hogy ez nem neked mutatják be, hanem így a közönségnek, meg a mindenkinek. Jaj, nem a közönség. Csukva a szemed. Hát de hát most egy olyan embernek, aki nem játszott még a poéval, annak most miért nem mutathatnák be azt, hogy néz ki ez a Frostbomb, vagy mit csinál, vagy érted? Érdekes megközelítés amúgy szerintem az.
Mert Exile-on valószínűleg azok vannak, akik poéztak, nem? Now this particular Jó, de staff is the base type nem you'll annak get right on 200 the embernek starting beach. mutassák be, ők So it's azért quite vannak, mert likely szeretik all a of them are grown up játékot. by now. Hanem a 160 Megértem. Ilyen szempontból fullra igazad van így. Hát igen, de ilyen szempontból lehet csinálni egy összeszedett videót, nem olyat, ahol meghalsz. Using it slams your staff on the ground and will allow you to triple cast whatever you cast with your next spell. Now, of course, what you're probably going to want to use with that is something powerful, and Comet is a great option. Azt a kurva! Na, az mondjuk komoly szó. Micsoda? Letoltam a You'll notice gatyámat. that Unleash is one of the few skills in Várjál! PvE 2 with a Woody cooldown. Joe most szólt, hogy ő is People bassz really meg. try to avoid using cooldowns Ő is because ezt you really nézi. get the feeling that combat Úgy is tényleg just ezt waiting nézi. to cast your next spell. Nem? But it does make sense for Unleash since it's free to cast, and it's something we want you to use situationally anyway. Azért szerintem ez nagy különbség, Legacy If Plays. you're facing something tough, you might need to try out Mana Tempest. Mana Tempest creates a circle of power which your character literally hovers over the ground. While in the circle, your mana drains, but it powers up all your spells. Lightning projectiles will fork, beams will chain further, and you also do a lot more damage. Amire egy fánkban van. Na mindegy. Amúgy nagyon sok minden jónak tűnik, de kicsit így most... Hát nem is azt mondom, mutattak, vagy mondtak olyan dolgokat, amikről kicsit azt mondom, hogy Nekem, amit TJ mondott, itt tök fura, hogy szerintem szarabból néz ki a játék. jó, az hogy fog kinézni, az... És így valószínűleg lehet azért, hogy a performance-ot javítsa, de nekem az cool. Meg lehet, hogy Ez nem is, ez érdekes. hát biztos, hogy nem ez a végleges, meg ez valószínűleg még régebbi is. Jó, kapott damot. Tudom, hogy az összes ilyen bemutató videó direkt ilyen szar. De az meg a rare-t és a fehér movokat ugyanannyi idő alatt öli, nem tudom, nézzétek el. Illetve egy kék izé volt rajta, az meg, ami semmi nincs. Kurvára mindegy. Aktegyen is kék itemekkel mész, körülbelül. Igen, csak. Tehát ott nem ölsz meg mindent, hanem csak mész előre, aztán már le van szarva. Meg Igen, olyan stat van a kék, akkor erősebbnek kell lenned, nem? Jó, de figyelj! XP ügyileg esetleg. Just right click on them and pick whatever skill you want. Csodó. Az komoly. Hol 2 út lesz, fog? Ez jó, ezt adom. Nekem sincs bajom a grafikával. Meg ennél valószínűleg, ennél biztos, hogy jobb lesz kerül. This time I think it might be cool to grab one of our meta gems. Meta gems are skills that can have other skills socketed into them, changing how they work. In this case, we're going to select Cast on Shock. Now, let's equip this thing in the skill screen and choose which spell to trigger with it. I think Comet might be fun. Cast on Shock, because amúgy. Cast on Shock reserves Spirit, we'll need to first disable our Arctic armor. We have to decide if we'd rather have the extra defense or the extra offense of the Cast on Shock using our Spark. In PoE 2, trigger gems use a system of filling up cast time on each trigger. Basically, if a skill has a short cast time, it will trigger really often. And if it has a long cast time, like this Comet here, it will take a lot longer to trigger. You can see on the top left corner that there's a counter that shows you how long until the next trigger. Jézusom, de szar. Ez nem Chanson sok basszájba. Shots the monsters. There we go. And there you have it. That's using Cast on Shock. We've automatically cast Comet whenever we're using our lightning skills. Octanianok hívják a cégtől, szarul nyomja. Mondjuk 2 fő is kell ülnie. So, we found the generator. Time to power it up. Hú, de belehelyezi. Azt a hú. Az amúgy. Ezt tudod, honnan van? Na, ez jól néz ki. Ez nem néz ki jól, ezt mondom, ez a $200 hideout vektorus, ami bedarálja a kis petjeidet. Ez onnan van kivéve. Csak gondoltam elmondom. Hát jó, de akkor lehet, hogy ez már akkor is megvolt. Vágod? So, one thing that PoE 1 players might have noticed is this character has both lightning spells and cold spells. That's pretty inefficient, right? It's a big no-no for most builds because any specialization into cold or lightning isn't going to affect the other element. Ez fasság, amit mondom. De, nem mondja, nem fasság. Mert? Well, in PoE 2 we have another major new system to introduce to solve these kinds of problems. And it starts, oddly enough, with weapon swap. Now, in PoE 1, weapon swap isn't really used much for its originally intended purpose. Miért simán használsz lightning spelleket úgy, hogy freezelsz, vagy simán használsz cold spelleket, hogy sokkolsz, nem értem. And a large reason for that Nem is nagyon. really, really Milyen awkward. buildbe használsz In így? PoE 2 we wanted to solve all of that.
Például. Igen, csak ott nem... Igen, Sparkot és Ice-on kapott egyszerre Azt nem, de... Sparkot és Vortexet. Ne. If Octavian equips his previous staff in his second weapon set, you can see that it appears on the character's back. Now, we're going to open up the skill screen. If Octavian opens the skill options for his lightning skills, you can see here that you can choose which weapon sets are usable with each skill. First, we uncheck set 1 from being used by his lightning skills. Ez Then we go komoly. through the cold skills and turn those off with his lightning weapon. Ez a weapon support, ez nagyon durván megizélő. Ez nice. Ez nice. If I can remember where they all are. Yeah. Now, Ja, hogy automatikusan fogja swap. Aha, azzal fog kasszolni. Mint Diablo-ba köbö. And when Octavian uses his Ice Nova, his A barbárnak, nem? switches to his Ice Úgy Staff érted? before Aha, using it. igen, úgy bocs. Ez így... Nem kell weapon support, hanem konkrétan beállítod, hogy melyik fegyverre használja, és automatikusan weapon support. Wow. Or both if you don't mind which. There's a very short time penalty to switching, so it can be good to leave some skills on both sets if it doesn't matter which weapon set you're using. Ez Sori, köszi szépen. A 4 Wouldn't it be milliós, nice if we could kösz. specialize in both cold and lightning passives on the character? Ja, amúgy nem lehet tudni, mikor jön. Well, in PoE 2 Talán you can. megmondják itt most majd. Hihetetlen onnan tetszik, hogy... Te kinézed? Minden. Semmi nem passive skill screen here. Mert mi nem Oda te tetszik? már, We sőt, have neked close eleve with nem the cold tetszik, and hogy the a lightning kettő. cluster. Igen, At the igen. top right of the screen, you can see that we have some weapon set specific points to allocate. If Octavian Mi? holds shift, he Az can igen, allocate sikerül set 1 kösz to the 5000 cold forintot. passives. And then allocate set 2 to the lightning passives. Micsoda, ilyet lehet? Ez nagyon komoly, hagyjál már. Now, Meglepő, de ez nagyon check durca. it out. As we use our weapon Basszeg, ez swap, nagyon kemény. the skills allocate changes from one build to the other. Mi van? Úristen, geci. So, Bazeg, when we cast the ability karakterenként spell, the két skill tree lesz character ba. can reconfigure on the fly to the correct build for that spell. Now you can't do this with every single passive azt on your mondom, Marauder tree. 4 Only fegyvert points bír granted el. from skill books will allow this kind of dual specialization. So you're not going to be changing from a mace slamming warrior into a fire elementalist with the press of a button. But it certainly increases the number of options you have for builds. There's a huge number of Közben places Marcus where the majdnem system can meghal. shine. You can augment your dagger shadow build with traps, or have a great curse set up on your witch with one spec, and then move to your chaos debuff spells with the other. Hát jó, hát nem muszáj ezt csinálni, Sori. Mármint, De ez csak... Now another fun metagem Hát nyilván, ez lesz a legjobb opció, ha a legjobbat akarod csinálni, de nem kell, vagy nem kötelező. But this one charges up as your energy shield is hit by monsters. We're going to put an Úgy a ice over JJ this látod, one. ez igen. The more energy shield you lose, the more charge builds up. We'll just get that one equipped there. Yep. So yeah, the more energy shield you lose, the more charge will build up until the point you're able to De hogy cast nem lehet the softener egész skill fát instantly. váltani, azt mondták. Bizonyos ja. mennyiségű pontot Ott van volt, rá, hogy 10 vagy mennyi. So 10-et you lose some írtott, energy shield igen. at just the right time, invoke Hát jó, de ice attól még over cast különböző all the skill stacked tree lesz up nyilván, de copies jó. in one instant cast. If you Hát nem keep kell using egész shield, skill you build tree-t up újra even more gondolni, charge csak for even more igen. casts. mondjuk So it's a használsz great defensive freeze-t, option vagy használsz valami kódosat, meg használsz valami lightningosat, egymás mellett van, azt a 10 pontot az egyiken, 10 pontot a másikon, mondjuk. Aztán most töltjük meg egyébként Maligáról. Most sportolok vissza, és elindulok ki a jobb oldalira. De szoftkor meg már hidrátöltek. Igen. Overkill. Overkill. Here we are back at the charged soul core. All we have to do now is Ez a Clipper ilyen beköszönésé volt. Welcome to Exile. Nem? Just take it. Most egy nagy boss lesz itt. Alva, what the... Ahol meg elportoltak egyszerűen, látod? Na melyik hal meg? Mindkettő. Mindkettő? Frozen? Nice. Mind a kettő insta halna, double kill az mehetne, nem? Aha. Bekressálna a játék, az még vicces lenne. Ó, ez jó az a boss design, amúgy ezt tetszik. Frozen, no. frozen. Nice. Na, Frozen, nice. Gondoltam, a négy fős push csapatunkban is a befrizet, te jó vagy. Nem, ketten vannak. De ketten Hát akkor mi csinálnak, ha nincsenek? Partiban vannak, vagy mi? Octavian meg Marcus. Igen. Kiüti a gyerek a Frozen bombból. Hát akit most nézünk, ugye azt látod, hogy
Hogy ez a monk, a másik meg a sorcerer. Húha, jajjaj! Új, új. Frozen! Bal fölül ja nem, bocsi, nem látod a kamerától. Ott van. Hát tényleg, látszik most, hogy... Én magadat nem mutatja a partiba, ja. Hát csak meghalhatnának egy 15%-os sokban, nem? Úgy néz ki, hogy ennek a bosszok nem a divízió. Meg kidodzott minden. Mi? Frozen. Hát úgyhogy itt van az, aki a partidban van. Meg se sebzi őket. Igen, én is ezt mondtam. Lehet, hogy nagyon jól látni rezisztjüket. Valami csalás van amúgy. Úgy érzem, itt valami csiki-csuki van. Az előző bosshoz képest itt valami csiki-csuki van. Szerintem is. Tényleg kikerülnek minden. Jó, ezeket a lightningokat igen, de hogy amikor ott szlemel a kígyó fejekkel. Megnézem, hogy hogy fogom én ezt ugyanis face-ban. De most sem sebezett, alig sebezett a lightning. Nem, tényleg nem sebezett. Nice. Nice. Na, last soul core az mi? So that's Path of Exile 2. These areas, as well as around half of each of the first 4, Ez az egész are available nyugi. to play at the 3 demo zones around ExileCon. Now, if you're physically here at this event and you get to play the demo, just remember, it's a different game than before. It's a lot harder. You're probably going to run the first pack of monsters and just die. I really recommend you read the signs. They have good advice on how to combine your skills effectively, and remember, dodge rolls on spacebar. Use it. You're just going to die otherwise. So your next question is likely to be, when is the beta? Well, we're in our last year of development, but we're still finishing acts, adding skills, and balancing everything. The closed beta is going to start on June 7th, 2024. It's been a long time coming, and we're incredibly excited to be near the finish line. But we're just not quite there yet. Mondtam, hogy 2 év lesz, mire kijön az We're egész. determined not to rush this and make sure we get everything right. Legyen, csinálják. I'll hand back over to Chris, and he's going to talk about what's coming up. Jó, egyébként igen. Nem azt mondom, hogy jó, de inkább később adják ki. Igen, inkább. Bár ez jó volt, de azért 50 percet elbasztak az életemből, gecibe, mert egy év múlva a bétánál újra meg kell néznem. Igen, és addigra lehet, hogy teljesen más lesz, és kijönnek egy... Persze. Mondjuk ez, hogy separate game lesz, ez nekem elég furán hangzott. Tehát, hogy separálják a térbe, az is. De mi azt mondta, hogy külön ligák lesznek? So, as Jonathan explained, Path of Exile 1 will continue to be its own unique game once Path of Exile 2 comes out. We will continue to update it with expansions and leagues going forward. And because accounts and microtransactions are shared between the two games, and their expansion releases are offset from each other, it's super easy to jump between them and effectively play both if you want. So I'm going off script for a second here and just going to explain this a bit better. Igen. Imagine we release a Path of Exile 2 expansion, right? So everyone dives in and plays it. You give it, say, out of the 13-week cycle, you're going to play for, some hardcore players play for the first few weeks, some people play for most of the time. We're going to aim a Path of Exile 1 expansion to come out towards the end of that cycle, say 4 or 5 weeks from the end, which also lasts for 3 months. Külön lesz, és azt akarják, hogy... Igen, rotálják egymást. Igen. Egy hónapig játszol az egyiket, utána egy hónapig a másikat. Ez borzasztó. Hogyha nem fedi egymást a kettő, akkor amúgy nem feltétlenül. Hát 3 alapban nem tudom megcsinálni ligát, hogy már 2 különjátékban meg tudják csinálni. Miért tudhatnák? Hát, hogy csak expandálják tímet. Amint, hogy jó, értem, hogy... Azt fogják, eddig is azt csinálták. Poet Witch chat, D4 riff folyamatok után meglátták a dátumot, D4 save. Hát azért... Nem, amúgy... Jó, benne van, hogy egy év múlva jó lesz a Diablo. Valamennyire. Várjál. Nem is, de mondtad. Ez az új liga, ugye? Igen. Na, Vali újra visszajön? Aki megszólal, kivágom a szél. Halló? Oh. Under Hinikora's watchful eye, test your mettle against the greatest warriors who ever lived.
yourself in the trial of the ancestor. Ez nagyon HC bomba lesz. Tehát tudom, mit te fog csinálni első nap. Bemész azt Azt nézd. Azt nézd, Getsz. Micsoda. A Rivard, nézd meg, az baszul nézett ki, hogy ott lehetett választani. Passzív skill tetoválás. Tetkók. Hát akkor csinálni kell, úgy látszik. Azt néz ki, mi az a húsloffoló, vagy mi a faszom? De nem az volt, de... Nem érdekel. Egyszerre robbant, azt jól láttam. Aha. Igen. Sanctum? Micsoda. No way! No way! Guardian Revamp. Izé lesz belőle. Chieftain, új Chieftain. Only one can become champion. Will it be you? Nincsenek megint új gemek amúgy. És ez totál. Hát Kodiák, csak szóló Kodiák jönni, hát Blood Bowl-ozni kell az meg a ligában. Poe Totaliga. Vagy Toa. In the Kurui afterlife, the fallen chieftains of each tribe participate in a tournament called the Trial of the Ancestors. You will journey to the afterlife, assemble your own team, and enter the tournament to battle those chieftains and earn valuable rewards. As you play through areas in the Ancestor Challenge League, you'll find tradable silver coins. Using them will take you to the Kurui afterlife, where you will encounter Navali, who you may remember from the Prophecy League. Igen. Each coin allows you to play a match of the Ha tournament. Navali rezett, akkor lesz majd párszor. You start the tournament with a basic team consisting of 3 warriors. The tournament is double elimination, meaning you're allowed to have one loss without consequence. A second loss eliminates you from the tournament. Your team will compete against 10 other tribes, and you choose who you're going to challenge next out of the teams left in the tournament. Ezeket megegyezni. Na figyelj már, így raki a tó ellen, amit kell nyomni. Tavakakú ellen. Valaki ellen a bal hátsóba kell a 2-es fogra. Tavakakút hova kell rakni? Így segíteni kell, dupla kapum, aki hétvége van, bazd meg a Battlefield. Azt biztos, gyere már partunkba, itt van Tavikaki. Kahutora. If their totem is destroyed, then they are instantly killed and can't respawn. The team that destroys all of the opposing totems wins. If you're playing a don't worry. Hinakora, the goddess of death, is watching over you and will restore your soul to your body, so you can't permanently die in the afterlife. Mi? Like that. Akkor mehet is. Login. In the Trial of the Ancestors, strategy and tactics are key. Every unit has its own strengths and weaknesses that must be utilized to win matches. Queen League, ugye? The turtle is really slow and really tanky. It's perfect for either defensive positioning to stop flankers or offensive positioning to tank hits for you if you're pushing through the middle. It's not great in the center or flank positions due to its slow movement speed. The Tuatara is a quick and deceptive unit, which is relatively well balanced. This version of the Tuatara has a stealth ability, which makes it perfect for the flanking position to sneak through enemy defenses and take out unprotected totems from the side. Harcok, hogy te vagy a flanker így. And it's ideally placed in a single field to intercept enemies that are chasing you. You can also allocate it to defenses that disrupt enemies that are trying to kill your totems by stunning them. Akkor a gitáron nála. So in this match here, we've set up a Tuatara in a flanking position, a turtle on defense to guard our totems, and a Goliath to follow us as we attack up the middle. Igen, a Goliath az nem történt flankel. És hogy flankel? Már nem úgy, mint a flankel. Középő flankel. Nem látod? Ott flankolt. Kit flankelt be? Saját magát? A totemet kéne szétbaszni, mit csinál? Ez komoly ez a creep build, Pasztoratak a milli fizzel. Purity of Upon winning a match, you earn favor and other rewards. I'll talk about the other rewards shortly. There are a lot. You have a separate amount of favor with each tribe, and you can spend it by talking to their chieftain to recruit warriors and purchase field items and equipment that your team can use. Jaj, ne. Olyan komplexitás raknak. Ilyen fölösleges komplexitás. Hinakora's tribe manipulates life and death. Rongo Kurai's tribe is slow and tanky. Így figyelj már, Tabukakinak melyik itemet kell venni, hogy ezek gyorsítják a gameplayt, mert senki nem fog menni. Így fölvetted a Tabukaki tavartot, hogy exalt legyen a reput vele. A Freezing Idol-t aztán ezérnek kell adni. If a field item isn't consumed within a match, it persists on to the next match. But your warriors, their equipment, and your field items are all wiped between tournaments. You enter each tournament fresh.
Kicsit túl bonyolultnak tűnik, de amúgy nagyon jó hangzik.